Van egy ilyen, még egyszer, mit mondtál, Nóri, jó volt az? Egy mini játszótér. Évek óta könyörgöm. 10 évesen, hogy ezt már ne. Ezt már ne. De mi szeretjük. Tudunk itt rajta hintázni. Szóval a projekt lényege az, hogy két lehetőség volt, vagy ez kuka, mert már nagyon unom, mert az a baj, hogy a füvet én nyírom körülötte. Jó, ez se teljesen igaz, most anya nagyon csúnyán nézett. Szóval akkor is mindegy, meg szóval se kellett szólalnom. Igen, tehát ez volt az egyik lehetőség, hogy kuka. A másik lehetőség, hogy ő fogja lefesteni, hát nyilván azt választott, hogy maradjon meg, hogy majd ő lefesti. Hát egyébként kíváncsi leszek, hogy meddig fog jutni, mert szerintem egy nap alatt feladja. De akkor biztos, hogy eltüzelem ezt az egészet, 100%. Na mindegy, az a hogy most nekiálltak is. Hogy most halad. Úgy sehol ne legyen olyan világosabb volt. Rájöttem. Rájöttél, hogy ez a lényege? Igen. Jó.